Sziasztok! Most hétvégén kerül megrendezésre az idei első enduro, úgyhogy ezt szeretném nektek megörökíteni. Úgyhogy induljunk le Siófokra, ahol felvesszük az egyik barátomat, utána pedig megyünk tovább Zalaegerszegre. Na, most érkeztem meg Siófokra, éppen felvesszük a szervizcsapatot, Ádámot. Nézzük, hogy vár bennünket. Ott van már, habtákban áll. Istenem, ott van. Ott van ő. Nagyon profi, nagyon profi. Na, ott van. Ott van. Jó reggelt. Csá. Na, raknánk be a motorját a jó embernek. Annyi a pont, hogy nem indul be, mert nincs szikra. Úgyhogy megérkezünk Zalaegerszegre, és egy kis szereléssel fogjuk kezdeni. Hát reméljük jó lesz, és Ádám is élvezni fogja a hétvégét, nem csak én. Na, megérkeztünk, jelenleg úgy állunk, hogy igyekszünk felépíteni a depót. Ádám pedig igyekszik megtalálni az okát, hogy miért nem indul a motorja. Úgyhogy utána megyünk pályákat járni, és elfoglaljuk a szállást. Aztán meglátjuk, mi lesz. Nézzük a mestert. Na, járjuk a pályát. Sajnos nem sikerült Ádám motorját megcsinálni. Majd még egyszer nekifutunk. És egyelőre, járjuk a pályát. Most elfáradtam. Igen. Ádám most elfáradt. 15 méterre megyünk. Ha találunk bármi érdekeset vagy izgalmasat, akkor azt még levideózzuk. Amúgy meg csak megnézzük. Ilyenkor, ha még soha életetekben nem voltatok egyébként, azt ajánlom, hogy időzítsétek úgy a dolgokat, hogy mind a két mértesztet legyen időtök bejárni, mert sokat segít, hogyha élesbe mentek, és nincsen olyan nagy meglepetés. Szóval ezt mindenképpen ajánlom, hogyha még nem voltatok endurón, akkor a teszteket minél többször járjátok be, mert sokat segít. Na hát igazából semmi olyan nagyon extrém nem volt egyelőre, amit érdemes lenne megmutatni. Nem olyan nehéz a mért, viszonylag jó, ritmusos, gyorsnak tűnik, élvezetes lesz, nem ilyen nagyon nehéz. Viszont azt szeretném elmondani, hogy ha így hobbi szinten enduroztok, én mindenkinek ajánlom egyébként, hogy életében legalább egy enduro versenyre menjen el, mert teljesen más élmény, tehát sokkal nagyobb adrenalint ad, meg alapvetően egy nagyon jó hétvégi program, én azt gondolom, hogy igazából mai napig emlékszem egyébként életem első versenyére. Ez egy nagyon, nagyon jó élmény, megmarad az emberben. Szóval én azt ajánlom, hogyha akár csak hobbi szinten enduroztok, haverokkal, én kipróbálnám magam. Főleg most egyébként van rá lehetőség idén, remélhetőleg a jövőben is. Van egy direkt hobbistáknak szóló kupasorozat, a kelet-nyugat enduro kupasorozat, ami direkt erre céloz, tehát ez egy sokkal egyszerűbb pálya, rövidebb, az egész verseny csak egy nap. Tehát mindenkinek ajánlom, hogy nézze meg. Megtaláltam az első érdekes elemet a pályán, aminek kicsit azért gondolkodni kell. 2 opciónk van, mutatom. Alapvetően itt egyenesen van egy viszonylag komoly farönk, így a térdemig ér. Vagy így egyenesen az ember ezt átvállalja. Hogy van itt a külső éven ennek egy kikerülése. Ez igazából semmi, tehát mintha itt se lenne. Úgyhogy ezen mondjuk el kell gondolkodni. Azt gondolom, hogy ez a külső nyom a legbiztonságosabb, és talán a leggyorsabb is, mert itt igazából nem kell nagyon lelassítani, még ott azért eléggé rá kellene fékezni. Valószínűleg ezt a nyomot fogom használni. Hát majd kiderül a verseny során nyilván.
Úgyhogy ja, remélem egy pár jó felvételt tudok csinálni a GoPro-val. Aztán ja, hát megyünk tovább. Egyébként ez az első videó, amit így készítek egyébként. Kétszer mondtam, hogy egyébként. Szóval, megint egyébként, nagyon sok ilyen videót csinálok, és bízok benne, hogy legalább az egyharmada használható lesz a videóban, és talán érdekes lesz, meg fogyasztható. Hát, meglátjuk. Bízok a legjobbakba. Na most itt majdnem pofára estem. Elég érdekes helyre jöttem. Próbálom mutatni, tehát egy ilyen lefelé kanyar. Valószínűleg nem adja át a videó, de viszonylag egy meredekebb történet. Annyira nem vészes egyébként. Ja, na mindegy. Aztán az is lehet, hogy ez nem lesz benne a videóban, úgyhogy fölöslegesen pofázok itt. Meglátjuk. Haladunk tovább, Gálik úr vár engem már lent. Ő kis dohányos tüdeje nem bírta ezt a kiképzést. Közben még ott a túloldalt van a cross test, azt is be kéne sétálni. Na mindegy, nem szövegelek itt, hanem haladok, mert rám sötétedik. Gyorsan végigszaladtam. Megtaláltuk közben Gálik urat. Hogy tetszik a pálya egyébként? Jó. Mennék rajta. Nem jó a motorom. Most még, de még jó lehet. Nem Ne legyél pessimista, Gálik úr. sok esélyt erre. De meglátjuk, mikor az élet. Na ez már csak egy hosszú egyenes, amúgy ezen még leszaladunk, aztán mehetünk a cross testre. Bejártuk az endurót. Arra gondoltam, hogy egy pár olyan tételt, meg terméket bemutatnék, amit ha még nem voltál enduro versenyen, nem egyértelmű, hogy mégis mivel kell készülni. Rögtön az első, én mindenképpen hoznék magammal a fagyállót. Ez egy sárkaparó, hogyha nagyon saras a verseny, akkor nap végén le tud egy kicsit tisztítani a motort. Valamilyen ragasztószalag, amire az etapidőidet föl tudod írni, hogy tudjad, hogy mikor kell átmenni az időellenőrző kapun. Mindenképpen hoznék féktisztítót, mi a Bernerre esküszünk, kis reklám volt. Egy-két alap szerszámot, hogyha bármit kéne csinálni a motoron, akkor azt azért tudjátok kivitelezni. Illetve egy lánckefét. Mindenféleképpen hoznék tartalék belsőt. Én például hátul tyúblisszal megyek, de így is mindig hozok, hogyha bármi van, akkor ki lehessen cserélni. Érdemes lehet még féktárcsákkal is készülni, ugyanis ha elütitek, kövön van egy fán, akkor életet menthet, hogy ki tudjátok cserélni. Mi még szoktunk hozni fékolajat, ha bármi miatt kellene lelégteleníteni, vagy bármi. Illetve láncsprayt, plusz az elején valószínűleg nekem is az első egy-két évben nagyon durrant az alkarom. Erre magnézium nagyon jó cucc, ez például Magnarot, mindig azt szedek. Nekem ez bevált, én ezt szeretem. Úgyhogy ja, ez egy-néhány tétel, ami szerintem hasznos lehet, és érdemes lehet beszerezni. Úgyhogy, ja. Eljöttünk a cross testet besétálni, közben mellém verődött Zolika. Sziasztok! Hogy tetszik a pálya egyébként? Hát, eddig sokkal patikusabb az enduro teszt. Nekem az jobban fekszik az a kis csiki-csukis rész. Ebben meg olyan száraz, hosszú az egész. Vannak benne ilyen kiálló gyökérdarabok, azok nem tetszenek. Meg itt volt kettő ilyen érdekesebb lefelé, az is majd meglátjuk. Ja, hát amúgy vannak benne meglepetések, nem vettük fel kamerával, mert nem adja át, az a baj, de van egy-kettő olyan, ahol nagyon észnél kell lenni, mert nagyon könnyen összetöri magát az ember. Tényleg ez is egyébként, hogyha... Igen, ez is, hogyha, jaj, megnézitek, nem tűnik durvának kamerába, de
Tud egyébként. Igen, tud meglepetést okozni. Jaj. Úgyhogy most szépen besétáljuk. Aztán, ha találunk bármi izgalmasat, érdekeset, azt megpróbáljuk megmutatni. Amúgy meg már igazából nincs sok, még a regisztrációt kell elintézni. Úgyhogy ennyi. Egyébként azt még nem mondtam, hogy aki még esetleg nem járt enduro versenyen, hogy is néz ki egy ilyennek a felépítése. Alapvetően ezek 2 napos rendezvények, de ha úgy vesszük 3, mert pénteken kezdődik. Pénteken regisztráció van, tehát szombat-vasárnap verseny, és megpróbálok nem leszaltózni. A pénteken alapul regisztráció, pályabejárás, gépátvétel, igen. Ott lehet még megmutatom majd, ha visszaértünk azokat a dolgokat, amikre figyelni kell, amint megbuktathatnak. Engem például egyszer már buktattak meg gépátvételen, aztán ott gyorsan kellett olvasolni a problémát. Engem mondjuk általában mindig meg szoktak mutatni a gépátvételeket. Igen, Zolikát mindig megbasszák. Ne vegyetek serkót. Hello. Serkó az nem megy át a gépátvételen. De cserébe az döri meg a futamon. Ja, igen, cserébe azzal gyorsabbak vagytok. Itt most megint egy ilyen hegy van előttünk. Talán így látjátok, hogy milyen meredek. Most itt megpróbálunk fölmászni. Aztán ugye kiszokták. Alapvetően ez nem körverseny, mint a legtöbb verseny, hanem van egy mondjuk 5-10 kilométeres, vagy akár nem, több szokott lenni, mondjuk ilyen 15 és 50 kilométer között van egy kör, és abban mindig van 2 rész, ami mért szakasz, ott kell igazából gyorsan menni. Most is ezeket sétáljuk, az etap az ismeretlen, de mindig pénteken kirakják az etapidőket, mert a hosszú körben vannak időellenőrző kapuk, aminek neked adott időpontban kell átmenni, ahhoz, hogy ne kapjál büntetést. Amúgy meg úgy mész, ahogy akarsz etapon, olyan tempóba, csak az időellenőrző kapuknál nem szabad késni, se korán átmenni, mert minden büntetés jár. A mérteken meg ott menni kell, mint a barom, úgy, mint Zolika. Egyébként, hogyha az etapon gyorsan mentek, az se hátrány, mert akkor, amikor visszaértek, lesz időtök mondjuk inni, elszínni egy cigit, megenni egy ebédet, de nem, egyébként a motort rendbe tudjátok rakni a mért szakaszok előtt, úgyhogy én jobban szeretek gyorsabban menni az etapon is. Igen, én meg szeretnék gyorsan menni, de általában nem sikerül, úgyhogy hát ez van. Na, végeztünk mindennel, elfoglaltuk a szállást. Ádámot leítatták a pályaszélén, úgyhogy kicsit padlón van. Megmutattam közben egyébként a szállásunkat. Ennyi. A mi szobánk. Nézzétek, Istenem. Na hát, Ádám az már egy kicsit kész van, úgyhogy most végül nem is kajáltunk. Alszunk, aztán holnap verseny. Ádám, mi a helyzet? Jól ébredtél? Jól aludtam, kellemesen. A motor mindig nem jött. Na, 10 perc múlva rajtolok, úgyhogy már beöltöztem, bemelegítek, aztán kezdődik a verseny. Bármi jó tanácsa futamra. Basszad neki. Jó. Hát ennyi.
Na, sziasztok! Vége lett a verseny. Sikerült végül feljönnöm a 3. helyre, úgyhogy és ennek örülünk. Holnap megpróbáljuk ezt még javítani. Hát ha behúzzuk az első helyet, meglátjuk. Itt van velünk Sánta Gábor is. Ő első osztályba megy. Pro 1-ben második lett a mai nap. Hogy tetszett a verseny egyébként? Jó volt a pálya. Hát nekem az enduro teszt az annyira nem feküdt. Így a végére találtam meg, hogy hogyan is kéne rajta menni. Az ilyen kisebb nyomokat akkor észleltem, hogy ott kellett volna például lefordulni. A cross test az úgy nagyjából feküdt, de még szerintem holnap abból is találok egy-két jobb nyomot, hogy gyorsabb leszek, és holnap jobb eredményt várok. Na, szuper. Na, milyen tanácsod lenne azoknak, akik most szeretnének elkezdeni endurózni versenyszerűen? Állíts meg a riportot. Milyen tanácsaim vannak? Hát ezt mindenképpen ilyen bátorítónak vegyetek egy ilyet, mindenféleképpen, mert anélkül nem lehet elindulni. Na, hát az első osztály. Mit kell mondjak, hogy Ami jön? de várjál, most ez mi a versenyszerű? Hogy készüljenek, mire számítsanak, hogy készüljenek fel egy versenyre. Mindenképp edzetek minél többet, legyetek felkészülve a kis dombocskákra. És egyébként szerintem mindenkinek mondhatom, hogy nyugodtan jöhetnek, már annyira nem olyan nehéz pályák vannak, szóval egy hobbisták is nyugodtan végig tudnak menni, mint Gálik úr. Szóval nyugodtan gyertek. Na igen, bátorítanánk mindenkit, hogy próbáljátok ki magatokat versenykörülmények között is. Na. Sánta úr, az le a kérdésünk, hogy tetszett a mai verseny? Minden nagyon szép volt, köszönjük szépen. Mire vagy kíváncsi? Hát, hogy értékeled a fiat teljesítményét? Hát elég szarul ment. Elég szarul ment. Volt egy Nádor nevezetű úriember, aki mindig megverte 1-2 másodperccel, de hát ezt nem is értem, hogy lehet. Hát nem tudok hozzáfűzni valamit tenni. Na, hát akkor köszönjük. Pofázni. Mit teszünk? Hát ilyen kis... Mi ez? Gordon Blue, a répa ültetvényből. Nem, az kis rántott sajt. Kis sörszti. De srácok, véget ért a verseny. Szombaton a 3. helyen zártam, ugye? Ez itt a kupa. Ma vasárnap csak 4-ként tudtam befutni. Ezt egy kicsit sajnálom, mert úgy éreztem, hogy több volt bennem, de most így adta ki. Második körig, ha jól emlékszem, én vezettem, utána meg nagyon sokat estem a mérteken, és így visszaestem a 4. helyre. Ezen már nap végére nem tudtam javítani. Mindegy, hát ez most így jött ki, majd legközelebb remélhetőleg javítunk rajta. A pálya azt tetszett, sokkal gödrösebb volt vasárnap, mint szombaton, de még azért így is lehetett jó időket menni. Úgyhogy remélem, hogy jövőre is lesz Zalaegerszegen verseny, mert jó voltam, úgy tetszett az egész. Az etap is nagyon jó volt, volt benne kihívás is, de azért nem szakadt meg az ember. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez egy nagyon jó verseny volt. Iratkozzatok fel! Köszi!